Sziasztok! Sziasztok! Mai adásunkban is hoztunk nektek egy nagyon-nagyon érdekes új terméket. Mi is lesz ez, Balázs? Én egy kicsit fázom, nincs túl meleg, de egy forró dologgal készültünk, ami mondhatjuk, hogy a Cambium zászlós hajója, felkent fenevadja, oroszlánja, vaddisznója, ami rögtön előre csörtet innen a hátunk mögül. Engedd ki a dögöt. Fűtsünk is be vele. Tadám! Brutális doboz. Hát a méretek azok nem kicsik. De hát mi ez? Ugye nem tudom, hogy látszik a videóban, ez a Cambium Networksnek az új 5 rádiós állatja, ez az XE5/8-as típus, ami nemrég jelent meg a kínálatban, és most úgy döntöttünk, hogy ezt megmutatjuk nektek, kicsomagoljuk és kicsit beszélünk a technikai paraméterekről, hogy mit is tud. Közben boncolgassuk a betűket meg a számokat, hogy akkor hogy is van ez? Ugye X, meg E, meg 5, meg 8, meg kötőjel is, meg mindenféle. Ugye X tehát az elárulja, hogy ez a... Ez a Xirus termékcsaládnak a Xirus széria leszármazott, E, ami azt jelenti, hogy... Enterprise. Hát vagy, hogy E szabványképes. E, az AXE kiterjesztésére is hivatkozhatna ez az E betű, vagy arra, hogy Enterprise kiválóan helytálló mind a két megállapítás, és akkor itt van egy kötőjeles számcsoportunk, 5/8. Az 5 a rádiók száma. A 8 pedig a multiple input és output képességekhez tartozó szám, ami el fogja árulni, hogy ez a rádió 8x8-as multimemor lesz képes. Hamarosan megbeszéljük, hogy hogyan. Bontsuk ki, nézegessük meg, és akkor beszéljünk róla egy picit, mit szólsz. Hát azért azt nem mondanám, hogy ez a csomagolás egy picit eltér az eddig megszokottaktól. Már konkrétan a doboz is ilyen, mint a védelemmel lenne ellátva, mert azért... Eleve ez a papírboríték úgy néz ki, mint amivel a korruptak szokták egymást megvesztegetni. Hát maga az AP-nek az ára is olyan, hogy akár egy köteg 500 eurós is lehetne benne. Jelentős tételt képvisel a termék. Nem szokványos csomagolás, az tény. És hát itt van a kicsike, a maga közel 2 kg-os súlyával. És még van rajta egy protektív fólia, vagy ilyen zsugorított valami csoda. Ez azért kényelmes, mert amikor a koszos kezű szerelők az álmennyedet fölé gyömöszölik a kábeleket és felszerelik, hogy rendszeresen összefogdossák a berendezést szép termékünket a koszos mancsaikkal, és ezt rajta lehet hagyni egészen a beüzemelés pillanatáig. Klassz dolog, de ilyet láttunk már más gyártóktól, és azt hiszem, hogy ez már kezd ilyen ipari. Ez semmi szabványnál válni, hogy mindenki bebugyolálja ilyen offszerbe. Megnézzük még, hogy esetleg mit kapunk hozzá, vagy egyből csapjunk a lecsóba? Nézzük meg. Érdekel az, hogy például a felfogatása hogy néz ki, mert azért a hátulja sem egyszerű, tehát itt látszik, hogy egy iszonyatosan masszív öntőényborda az eszköznek a hátulja. Hát van egy ilyen szokványos álmenyós rögzítőkeretünk, illetve hát egy olyan hátlap, amivel mindenre is föl lehet rögzíteni, tehát a T-sintől kezdve itt, ha jól tudom, az összes létező rögzítési lehetőséggel rendelkezik az Access Point. Felhívnám a figyelmet erre a rögzítő csavarra, ami inkább szervereknek, ilyen regszekrénybe szerető szervereknek az előlapjáról. Igen, azt ide tudjuk becsavarni. Megnézed, itt van kialakítva. Lehet ismeretes. Nagyon, nagyon komoly ez a felszerelő. Megvan hozzá itt csavarkészlet. Van még itt. Hoppá, dinsinyás rögzítés. Nagyon masszív. Hiányérzetem van viszont. Hát igen, a tápegysége. Igen, sejtem, mire gondolsz, ugyanis tápegység nem jár hozzá alapból, azt tudunk venni külön. Mi készültünk egyel, hogy be tudjuk mutatni. De mondhatjuk azt, hogy ez már megszokott jelenség, hiszen az Enterprise AP-kat többnyire ugye PoE-val tápláljuk meg valamilyen központi menedzselt switchen keresztül, így már nem is számítunk arra, hogy tápegységet találunk a dobozban. Amúgy maga az eszköznek a fogyasztása sem egyszerű. 59 watt a maximum fogyasztása. Ami már erősen súrolja,
ugye az AT határait, Igen. sőt, Hát ez már BT. ez már BT szabvány, úgyhogy mindenképpen érdemes BT képes switch-el, poéval készülni, amikor majd őt meg kell táplálni. Azért az 59 watt, az 5 rádióra így szétosztogatva, azok kimenő teljesítményére, plusz a management processzor, plusz a 2 darab 5 gigabites Ethernet port. Azért az egy elég komoly fogyasztás feltétel. Az ahhoz képest, hogy az 59 wattot nem is érzem annyira túlzásnak. Találkoztunk nemrég, kimondhatjuk, olyan Cisco AP-val, aminek 68 watt volt a fogyasztása, és nem volt benne 5 rádió. Igen. Ha innen közelítjük meg, akkor ez egész takarékos, de azért etetni kell bőven, úgyhogy egy ilyen 60 wattos, egyébként 10 gigabites Ethernet porttal ellátott tápegységet tudunk hozzá vásárolni. Számháborúzzunk még egy kicsit, ezeket elpakolom, és akkor... Mi van a fedél alatt? 5 rádió, de hogy kell elképzelni ezt az 5 rádiót? Van egy 2.4-es rádió benne, ami 4x4-es már, ugye 2.4-en is. Kapunk 2 darab 5 GHz-es rádiót, illetve 2 darab SDR rádiót, ez a Software Defined Radio, ami lehet 5 GHz-es is, illetve 6 GHz-es is, ez attól függ, hogy éppen mi hogyan konfiguráljuk be, és lényegében akkor így áll össze nekünk az 5 rádió. Mindről elmondható, hogy AX képes, tehát a Így van. legkorszerűbb wireless protokollt képviselik, és ugye mivel AX-E szabvány családba is illeszkedik ez az eszköz, így nyilván, ahogy Gábor is említette, 2 rádiónk van 6 GHz-en. Ami viszont érdekesség, és már az elején kitértünk erre, hogy XE5/8, akkor hogy is jön össze ez a 8x8-as rádió? De a középső 2 5 GHz-es rádiót alapértelmezetten az eszköz úgy konfigurálja és használja, hogy azok egy 8x8-as, 8 input és 8 output chain képes multimimot valósítanak meg. Brutális, nem is láttunk még olyan kliens eszközt, ami ilyen csatornaszámra képes. Erre nyilván az idézőjelben a költő is gondolt, hiszen ezeket a rádiókat egy kattintással szét lehet bontani 2 4x4-esre, és így valójában lehet akár 2 6 GHz-es, 2 5 GHz-es és egy 2.4-es rádiónk arra, hogy iszonyatos sűrűségű területeket lehet ezzel az eszközzel kiválóan lefedni. A fejlesztőkkel beszélgetve a háttérben a következő turpisságot tudtuk meg az eszközről, hogy valójában mind az 5 rádió képes az összes sávra és az összes csatornára, amire az eszköz alapvetően. Mindössze szoftveresen vannak korlátozva a rádiók, pont azért, hogy a felhasználó ne konfigurálja őket azonos csatornára, ne tudjon elkövetni olyan malőrt, amivel a saját spektrumját tönkreteszi és esetleg zavart, interferenciát okoz saját magának. Tudod, mi tetszik még nekem egyébként ebbe az, hogy az SDR rádióknál, hogy ugye konfigurálhatjuk, hogy éppen 5 GHz-en vagy 6 GHz-en működjenek. És ugye még elég kevés 6 GHz-es kliens eszközünk van, tehát már szállingózik néhány telefon, néhány notebook, de azért még nem ez a jellemző. Viszont most, hogy azért megveszünk egy ilyen eszközt, és akkor ott van benne 2 darab 6 GHz-es rádió, és nem nagyon tudunk vele mit csinálni, mert néha felbukkan 2-3 kliens, aki ezt mondjuk támogatja, az lényegében ugye pazarlás, de a CM Maestro-ban 2 kattintásra átállítjuk ezeket a rádiókat 5 GHz-re, és utána egy statisztikán láthatjuk azt, hogy egyébként hány darab 6 GHz-es kliens volt az elmúlt időszakban, aki megpróbált csatlakozni, és akkor, hogyha látjuk azt a pontot, amikor már úgy véljük, hogy most már van kellő számú kliens, akkor egyszerűen csak átállítjuk 6 GHz-re, és akkor onnantól kezdve már ki tudjuk szolgálni ezeket a klienseket 6 GHz-en, de előtte viszont az van, hogy ott megkapunk 4 darab 5 GHz rádiót. Tehát nincs pazarlás. Nincs pazarlás, és talán ezért is emlegeti úgy a Cambium ezt a rádióját, hogy future proof, tehát mondhatni jó néhány évig egy jövőálló megoldás lesz pont ebből a szemszögből nézve, mert hát akár 4 darab 5 GHz-es rádiót is üzemeltethetünk. A háttérben lehet akár egy 8x8-as iszonyatos átviteli sebességre képes, nagyon sok input-output csatornát támogató, de lehet 2 5 GHz-esünk akár az ilyen kallódó, jövőmenő egyéb klienseknek különböző csatornákon. Szerintem ez már majdhogy nem a túllövés kategóriája, de hát igen, minden gyártónak. Hát a túllövés azért a agregált sávszélesség, amit tud az eszköz, az 15, 16, 16 gigabit, igen. Tehát mondhatnánk azt, hogy ha az elméleti számokhoz kellene igazítani, akkor még a 2-5 gigabites port a LAN oldalon még lehet, hogy kevés is, de azért valljuk be, hogy az elmélet és a gyakorlat azért általában legalább egy
kettes osztóval van egymással kapcsolatban. Ennek ellenére azt gondoljuk, hogy jó alaposan átgondolt eszközről van szó. Balázs, és rádiós paraméterek tekintetében mit tudunk elmondani még az eszközről? Talán a legfontosabbak, ugye említettük, hogy 5 közel azonos képességű rádió van az eszközben. Ez az 5 rádió mind azonos kimenő teljesítményre képes, és nagyjából az antenna méretek is egyeznek. Egyedül 6 GHz-en van egy icipicivel kisebb, egy 4 decibel-es méretű antenna, míg a másik 2 sávra 5 decibellesen rendelkezik. Nyilván itt a frekvenciákból is adódik az, hogy minél magasabbra megyünk frekiben, annál kisebb méretű antenna elegendő ugyanolyan nyereséghez, ezzel lehet egy kicsit variálni, de hát egy ekkora testbe azt hiszem elfér kényelmesen már egy ilyen komplex antennarendszer. És ha már antennarendszer, meg ház, meg felépítés, akkor érdemes talán még arról megemlékezni, mielőtt a rádiós aprólékokba belemennénk, hogy hova lehet egy ilyen, hova szánja a költő az ilyen termékét. Hát nyilván stadionok, kampuszok, esetleg iskolák, nagy sűrűségű rendezvények, vonatok, sportcsarnokok, stb. Vonatok, ezt jó, hogy említed, rendelkezik olyan tanúsítvánnyal, amivel európai szabványok szerint elfogadottan akár ilyen automatív felhasználásra is használható, tehát a rázkódás, vibráció igen. és egyéb kérdésekben is tesztelt és tanúsított az eszköz. Ez érdekes lehet, mert futottunk már bele olyan projektbe, hogy például valamilyen mozgójárműre akarta igen. a beruházó ilyen berendezést felszerelni, legyen szó akár villamosról, buszról, metróról, akármiről. Igen, és egyébként abszolút nem általános, hogy egy termék rendelkezik ilyen tanúsítvánnyal. Az fontos szerintem megjegyezni. És azért gondoljunk bele, hogy egy busz vagy mondjuk egy vonat esetében van ebben az eszközben annyi rádió, hogy nem kell több AP-t föltelepítenünk mondjuk egy kocsinak vagy egy ilyen szerelvénynek a lefedésére, hiszen összesen akár 4 darab 5 GHz képes rádióval iszonyatos mennyiségű klienst lehet fedni. A gyártó adatlapja szerint, most megkeresem pontosan, mert nem akarok butaságot mondani, én 2300-ra emlékszem. 2500. 2500 kliensnek a kiszolgálására képes. Persze ez egy matematikailag kiszámított szám, nyilván a valóság, de ha most az előzőleg említett kétszeres osztó szabályt használjuk, akkor is az a 1250 felhasználó az brutálisan sok, szóval még ha tizede igaz, még akkor is nagyon boldogok vagyunk. Igen, de egyébként ez a nagyon szép számok, meg 5 rádió, kimenő teljesítmény, stb. Azért az indokoltá is teszi ezt a hűtőbordát. Tehát itt azért ezt... Biztos ezt láttuk más gyártóknál is, hogy azért ezek a sok rádióval, nagy teljesítményű rádiókkal szerelt eszközök melegszenek rendesen. Említettem már a kimenő teljesítményeket, 30 decibel is afölött, tehát 31 néhány decibelnyi kimenő teljesítményt képesek ezek a rádiók leadni. Nem véletlen azért a nagy fogyasztás, a nagy hűtőfelület egy igazi fenevad. Az. Balázs, itt támogatott protokollokra szerintem áttérhetnénk, hogy mit tud a gyártó, és tőlem egyre többen kérdezik mostanság, hogy van-e olyan eszközünk, ami VPA3 Enterprise tud? Ez tud? Adatlap szerint igen. Sőt, amin érdekes módon megakad a szemünk, az a 802.1 W, kicsi W, ami pedig a Wireless Frame Protection nevezetű eljárás. Ez egy 2009-ben napvilágot látott szabvány. Ugye ez egy ismert jelenség, hogy a wireless frémek azok védelem nélkül utaznak, a management frémek védelem nélkül utaznak az éterben. Ez miatt vagyunk képesek olyan támadásokat alkalmazni, amik esetleg eltéríthetnek klienseket, vagy a kliensek leszakadását eredményezhetik. Ezzel megoldottá válik ez a kérdés és a probléma. Nyilván ez olyan kliens kell, aki szintén támogatja a 802.1 W szabványt. Még ami gyakran előkerülő kérdés, ha már a protokoll folyóban úszunk, hogy mi a helyzet a roaminggal. Azon kívül, hogy az eszköz mindhárom elterjedt roaming asszisztenciával kapcsolatos protokoll támogatja, tehát kis R, kicsi K, kicsi szimpla-V szabvány. Emellett vannak olyan advanced roaming képességei az eszköznek, ami például arra konfigurálható, hogy ha bizonyos jelszint alá csökken egy kliensnek a vételi jelszintje az AP szempontjából, akkor azokat egyszerűen taszítsa le a berendezés. Ezzel ugye elkerülhető valamelyest az úgynevezett sticky client jelenség. Ez is egy egész jól használható feature. Ami még izgalmassá teszi az XE58-at, az az, hogy 160 MHz-es csatornaszélességre is képes. Elég sok olyan AP járt a kezünk között az utóbbi időben, amik nem tudtak 160 MHz-et, vagy csak nagyon csalafinta módon lehetett belőlük kihajtogatni. A helyzet itt is az, hogy a
Fizikailag az eszköz képes rá, későbbi szoftverfrissítésekkel ígéri a Cambium, hogy majd a mi régiónkba is bekapcsolható lesz, de ebből is látszik az eszköz future-proof viselkedése, vagy ilyen, hogy is mondjam, tendenciája, hogy valójában előkészítették hardveresen nagyon klassz dolgokra, és azok nyilván időközben majd szoftverfrissítésekkel, feature pack-ekkel fognak majd megérkezni az idő folyamán. Igen, azért most úgy jobban megnézzük, tehát egy brutális vasat raktunk ide le az asztalra, meg ugye a gyártó is, amit összerakott, de még feature-ökben azért egy picit kell rajta dolgozni, de ha ezek meg lesznek, akkor ez tarol. Tehát aki most egy nagy projektet épít, és egy olyan rendszert szeretne, ami bátran akár 5 év múlva is megállja a helyét, és nem fogunk a hardwareben csalódni, akkor bátran merném oda ajánlani ezt az AP-t. Ja, egyébként ez az 5 év múlva is megállja a helyét, ez csak egy mondat erejéig, de beszéltünk már erről több videóban, mint ahogy megszoktuk mostanában a Cambium Networksnél, főleg a például itt az előzőben. Wi-Fi 6 vagy 6E AP-knál, hogy limitált élettartam garanciával rendelkezik ez az eszköz is természetesen, tehát onnantól fogva, hogy end of sale lesz az eszköz, még további 5 éven keresztül lesz hozzá támogatás, ami azt gondolom, hogy csak tovább növeli a bizalmat a termékben, meg a gyártóban egyaránt. Még talán a kezelhetőségével kapcsolatban jut eszembe egy apróság, amit érdemes ide zárszóként megemlíteni, hogy nyilván ő is CM Maestro-ból, XMS-ből is felügyelhető, Igen. És sokan keresik sokszor azt a megoldást, amikor csak egy vagy esetleg 2 AP-t vásárolnak, esetleg próbaként, vagy ilyen ízelítő jelleggel a hálózatukba, hogy igen, webes felületről, de akár CLI-vel is kiválóan programozhatóak. A Cambium hozza azt az industrial standardet, hogy a CLI ilyen Cisco-like parancsokkal kezelhető és irányítható. Azt gondolom, hogy ez egy elég becsületes megoldás, úgyhogy nem hiszem, hogy ez lesz az oka annak, hogy valaki nem ezt választaná a rendszeréhez. Hát röviden ennyit szerettünk volna nektek mondani erről a termékről. Nyilván nem bírjuk ki, és ezt hamarosan tesztelni is fogjuk, de ezt nem tudom, hogy el kell árulni. Ez egy rosszul őrzött titok szerintem. Mondhatjuk így is. Hamarosan visszatérünk. Sziasztok! Sziasztok!